Anya, kus legyen. Hol van a show? A show, ott megy a tévében egy őszike show, nézheted. Egyébként ez milyen két? Ne arra, hogy te nem itt laksz? Mert, ja, bocs, te nem itt laksz, te csak szállodának használod ezt. Én meg a bejárónőd vagyok. Hol lenne a show? Ahol eddig is tartottuk. Ott van az epres kártedóros fagyisdobozban, a fahéj mellett, amire rá van írva, hogy kurkuma. Hol lenne? Anya, megjöttem, nagyon aranyosak a Viki szülei, képzeld el. Na ne csináld, tényleg? Akkor lehet oda költözni, ha mindenkinek a szülei aranyosak, csak mi nem. Jaj, akkor nyugodtan költözzél oda a Vikiékhez. Anya, felhoztam a pincéből ezt a dobozt, amit mondtad, de hova tegyem? Erre most pont ráérek, fiam, mert takarítom utánatok a szaros vécét, mert ömlik ki belőle aztán. Hova tedd? Hát tedd ide, nézd! Ide, gyere, tedd ide a fejembe. Anya, nézd, milyen csak itt vettem, nézd. Figyelj, mi a menü? Figyelj rá. Figyelj. Hú, ha az anyámat veregessem alá, micsoda vásár volt, és legalább drága volt. Biztos vagyok benne, hogy a fél havi fizetésemről. Ez jó, mert ezen nem fúj át a szél, nem fúj át rajta a szél, nem fogsz benne fázni. Én is szoktam, figyelj, second hand ruhákat venni, érted, a Turiból, hát most érted, ez bazd meg, hát ez kurva jó, de ide kell bedugni az ujját, nagyon jó.